Köszöntöm a Bonyhádi Napló nézőit, Lipták Péter vagyok, mutatom, mivel készültünk önöknek a következő percekre. Nagy volt a sokadalom a múzeumok éjszakáján. Számláló biztosok jelentkezését várja a Bonyhádi önkormányzat. A végéhez közeledik az Ermel Vojnics kápolna felújítása. Ismét összegyűltek a tűzzománc készítők, Gruber László a tehetséggondozásról. Számos érdeklődő fordult meg a Múzeumok éjszakája programján a Völgység Múzeumban. A szervezők többféle kort idéztek meg a látogatók számára a középkor vitézeitől a jövő virtuális valóságáig. Az intézményben ez a nap arra is jó volt, hogy a jövő lehetőségeit és az elmúlt időszak eredményeit is számba vegyék. A Wurlitzer nem Berkeley hirdette a régi dal szövegét idézve Ring István Berkeley, aki hangszerével betöltötte a Bonyhádi Múzeum mögötti teret. Róla még később beszélünk. Jól illett a régi korok zenéje az eseményhez, hiszen jó szokás szerint az országos rendezvényt követően egy héttel szervezték meg Bonyhádon a múzeumok éjszakáját. Nyilván másban is megfogalmazódik a kérdés, vajon miért van ez így? Egész pontosan azért, hogy a nagy megyei múzeumok, mint például a Wosinski-Mór megyei múzeum és a Pécsi Annus Pannonius múzeum ne csábítsa el az összes potenciális látogatónkat. Ezért idén másodszor játszunk ezzel az ötlettel, hogy egy héttel későbbre tesszük, de könnyen lehet, hogy jövőre már inkább maradunk mi is az eredeti időpontnál. A szervezők elsősorban a gyerekekre gondoltak, és arra, ha már játszani jönnek, tegyék ezt lehetőségük szerint olyan eszközökkel is, amelyekkel egészen biztosan nem találkoznak a mindennapokban. És még mondja valaki, hogy a mai lányok nem harciasak. Az Ökocsiga Alapítvány egy öt próbajáték keretében fejlesztette a gyerekek ügyességét és rátermettségét. Emellett számos játék is előkerült, amely inkább a 21. századot igézte. Kicsit furcsa is volt, hogy a múzeumok éjszakáján videójátékot játszanak a gyerekek, de Farkas István Gergő azt mondja, olyan bemutatók veszik át a szerepet a jövőben a múzeumban, ahol a virtuális világ eszközei mindennapos kellékek lesznek. A múzeumok éjszakája arra is jó, hogy számot vessenek az intézményben végzett munkáról, és elinduljon a következő esztendő tervezése. Most egy időszaki kiállítással készülünk, amit október 2-án fogunk megnyitni. Ez a meg nem alkuvó Tolnai Percelmór élete és harcai címre hallgat. Ez az, amit nagyon várunk. Ezek mind pályázatos forrásból, illetve Bonyhád városnak a támogatásából valósulnak meg. Ez most a legtávolabbi időpont, ameddig látunk, jövő február. Utána tavasszal ugyanezeket a programokat szeretnénk folytatni, amit idén is. Ismeretterjesztő előadások, tudománynépszerűsítő előadások, konferenciák, jövőre egy molinológiai, egy malom történettel és malomiparral foglalkozó konferenciát szeretnénk tartani, illetve egy ehhez kapcsolódó időszaki kiállításnak szeretnénk otthont adni. No és akkor térjünk vissza a muzsikához. Bár a század előn egymást érték a verklisek, mára alig maradt ebből a hangszerből. Magyarországon az első világháború után a hadiözvegyek megkapták a trafikjogot az államtól, a hadirokkantak pedig, hogy ne feltartott kézzel, illetve hát kinyitott tenyérrel holduljanak az útszélén, ezért az államtól verklit és verkli jogot kaptak. Budapesten az első világháború után azokban az esztendőkben 3-400 verkli engedély volt évente kiadva, tehát csak Budapesten ennyi hangszer létezett. Ugye, és akkor még a nagyvárosokról nem beszéltünk az országban. Viszont mivel a koldusok közé tartoztak ezek az emberek, nem számított büszke mesterségnek, így természetesen ahogy tehették, hogy nem kellett már verklivel keresni a kenyerüket, azonnal eltüntették a hangszert és letagadták, hogy ők valaha ilyennel foglalkoztak. Illetve mivel nem volt egy büszke tevékenység, nem szállt apáról fiúra mesterség, hanem elfelejtődött. És ezért van az, hogy nálunk eltűntek a verklik, most talán már kezd újra feléledni ez a mesterség. Ring István maga gyártja a muzsikához szükséges lyukszalagokat is. Ahhoz, hogy a zene megszülethessen a verklin, ahhoz egy lyukszalagot kell készíteni. Most a lyukszalag készítésének az a menete, hogy először is leszimulálom számítógépen a zenét, tehát megcsinálom a partitúrát, a négy szólamot elkészítem, és utána a szerint, az ötvonalas kotta szerint kiukasztom a papírszalagot. De hát ugye ebbe 25 ezerszer körülbelül bele kell ütni a lyukat, ahhoz, hogy egy zeneszám kialakuljon. Micsoda éjszaka volt, csak még volt a sziget, a sétányon senki se járt. Szóval ma sem egyszerű egy verklis élete.
A múzeumhoz kötődő hír az is, hogy Bonyhád város önkormányzata legutóbbi ülésén Farkas István Gergőt nevezte ki a tájkutató alapítvány elnökének. Minden egyes ilyen közintézménynek rendkívül fontos, hogy olyan sok lábon álljon, amilyen sok lábon csak lehet. Az, hogy az alapítvány és a múzeumhoz került, így sokkal szorosabb együttműködés valósulhat meg a korábbiakhoz képest. Ugye alapvetően így is lett kitalálva ez az alapítvány, hogy a múzeum munkáját, mindennapi működését segítse, pályázatok útján, emberek bevonása útján. Egy csomó mindennel foglalkozhat egy múzeum, egy csomó mindennel viszont nem. Ajándéktárgyakat nem árusíthatunk, gyermektáborokat szervezünk minden évben, amire nem pályázhatunk. Egy egyesület vagy alapítvány viszont igen, mi ebben számítunk az alapítványra, tehát ezért lesz egy előrelépés a következő év a mostanihoz képest. A legfontosabb, hogy a felnövekvő generációk számára a múzeum ne egy poros, unalmas hely legyen, ahol csak unatkozni lehet. Az idei múzeumok éjszakája ezt a képet biztosan nem közvetítette. Számláló biztosok jelentkezését várja a Bonyhádi önkormányzat, ugyanis idén 16. alkalommal lesz hazánkban népszámlálás. A városvezetésnek összesen 52 főre van szüksége. Továbbá feltétel, hogy a pályázóknak vállalniuk kell egy vizsgával záruló képzést. Október 1-től november 28-áig népszámlálás lesz Magyarországon. A Központi Statisztikai Hivatal által szervezett felmérést 10 évente szoktak megtartani. Azonban a koronavírus járvány miatt 11 év telt el az előző népszámlálás óta, ami egyébként már 16-szorra valósul meg hazánkban. Ezeket a folyamatokat nem csak központi jogszabályok, hanem Európai Uniós jogszabályok is szabályozzák, és a különböző országokban egységes elvek alapján szervezik meg, rendezik meg ezeket. Ez a mostani népszámlálás a természetes személyeket, az itt élő természetes személyeket, illetve a lakásokat, illetve a nem lakás céljára szolgáló, de lakott építményeket fogja számba venni. Természetes személynek számít az, aki Magyarországon él és magyar állampolgár, illetve az is, aki bár nem állampolgár, de már legalább 3 hónapja életvitelszerűen az országban él. A népszámláláshoz segítségre is szüksége van az önkormányzatnak, ezért egy felhívást tettek közzé a lakosság körében arról, hogy számláló biztosok jelentkezését várják. A számláló biztosok feladata az, hogy meglátogassák azokat a családokat, akik az online módon kitöltendő kérdőív lehetőségével nem éltek, és őket az otthonukban fogják számba venni. Az adatfelvétel során közreműködő számláló biztosoknak empatikusoknak kell lenniük, jó kommunikációs képességgel kell bírniuk, és egy képzést kell vállalniuk, amely online módon kerül megszervezésre, e-learning tananyag formájában, és vizsgával zárul. Csak az lehető fel számláló biztosnak, aki ezt a vizsgát teljesíti. Mi várjuk ezeknek a személyeknek a rendelkezésre állását, akik vállalják ezeket a feltételeket. Július 15-ig lehet jelentkezni a Bonyhádi Közös Önkormányzati Hivatalban, és nem csak a bonyhádiak jelentkezését várjuk, hanem valamennyi Bonyhádi Közös Önkormányzati Hivatalhoz tartozó településen élő kollégák, lendő kollégák jelentkezését. Összesen 52 főre van szüksége az önkormányzatnak. Szeptember 15-től 30-áig a lakosság felkérő levelet fog kapni, amelyben felkérik őket arra, hogy egy elektronikus felületen online módon töltsék ki az adatfelvételi lapot, és csak azok kerülnek felkeresésre a számláló biztosok által, akik ezt nem teszik meg. Lassan a végéhez ér az Ermel-Vojnics kápolna felújítása Bonyhádon. A munkálatok tavaly ősszel vették kezdetüket, a kivitelezőknek a megszokottól eltérően sokkal komplikáltabb feladata volt, hiszen többek között az ólomüvegeket és a burkoló elemeket is újra kellett gyártani.
Már februárban megérkezett a kereszt, akkor azonban még nem volt hova felrakni, ugyanis teljes rekonstrukció alatt áll a bonyhádi Ermál Vojnics mauzóleum. A völgységi városban fellelhető műemlék épületet Perczel Etelka lányának, Ermál Vojnics Erzsébetnek a végrendelkezése alapján készítetett el a családja. 1905 és 1907 között épült az épület, és azóta komoly felújítás ezen nem történt. Apró beavatkozások voltak, lábazati felületeken voltak cementes javítások szakszerűtlenül, de komolyabb felújítást nem élt meg az épület. Viszont az elmúlt majdnem 120 év alatt már nagyon sokat rongálódott. Tudni kell az épületről, hogy körben minden nyílást ólomüveg ablakok díszítettek, aminek a felújítás kezdetén már csak a töredékeit találtuk meg. A díszítő festés, ami bent egy nagyon szép, sokszínű belsőt fog mutatni majd, az pedig teljesen lekopott, és a korábbi beázások miatt szintén csak darabokban volt rekonstruálható már a mintázat. Az épület külső felét, a teljes homlokzatot zsolnai pirogránit fedi. Távolabbról azt látjuk, hogy kőhatást mutat, de valójában ez nem kő, hanem égetett kerámia. Emiatt is olyan gondos munkát igényel, mint ami elkezdődött az épületen. A terület, ahol állunk, ez egy egykori temető, ahol a temetkezést már ideje felhagyták. Vannak még gondozott sírok, és még ma is történik ritkán temetés a területen, de már nem ez a hivatalos temetkezési hely Bonyhádon. Viszont a Perczel család itt temetkezett, egy számos sírhely van, ami a projekt része is, 9 darab sírhelyet komolyan fel kell újítani, és hát maga a fő attrakció a mauzolom belsejében lévő sírhely is felújítandó. A beruházás közel 200 millió forint vissza nem térítendő kormányzati támogatásból valósul meg. A munkálatokat már 2021 őszén megkezdte a kivitelező. Elkészültek a fakivágási munkák, elkészült az épület utolagos falszigetelése, elkészült az épület tartószerkezeti megerősítése, lebontották a korabeli részlemez fedést, és a teljes alátét deszkázatot, elkészült az új deszkázat, elkészült a fa tartó szerkezet fa anyagvédelmi kezelése, és egyelőre tél folyamán ponyvázva van a tető, amit látják. A műhelyben nagyon sok munka folyik, ami itt a helyszínen nem látszik. Egyrészt az ólomüveg töredékekből állítják össze pécsi restaurátorok az új ólomüveg ablakokat. Megtörtént a festési mintavétel, tehát a díszítő festés mintázatait levették, a sablonok pécset elkészültek, és amikor a belső vakatjavítások teljesen elkészültek és kiszáradtak, akkor a festés is meg fog kezdődni. Napjainkban pedig hamarosan a külső és belső munkálatokkal is végeznek a kivitelezők, így a tervek szerint még nyáron befejeződik az Ermál Vojnics kápolna felújítása. A következő látványos lépés az állvány teljes külső elbontása lesz, miközben folyik a belső festés restaurálás, és az állvány elbontás után pedig a külső terependezés és a sétányok befejezése a fennmaradó munkarész. Az épület teljes külső és belső felújításra szükséges, és miután ez egy kiemelt jelentőségű műemlék, nagyon aprólékos előkészítő dokumentáció alapján dolgozunk. A legapróbb részletekig kell újra alkotni a belső festett felületeket, a teljes külső zsolnai pirogránit felületet meg kell újítani, a hiányzó elemeket pótolni kellett és újra beépíteni. Új rézlemezfedést kapott a teljes tetőzet. Több minden zajlik. Zajlik a park felületén a sétányok építése. 3 sétaút készül el, 2 hosszabb ebből, egy rövidebb. A 2 hosszabban egy stabilizált kőburkolat készül, ami biztosítja a szárazlábot történő átkelést a parkon. A harmadik pedig a 2 épületet, a Kálvária kápolnát és a mauzolomot összekötő rövid út, az pedig kéreggel lesz mindössze borítva. Az 1907-ben épült létesítményen 114 év alatt nem történt karbantartás, így gyakorlatilag az utolsó pillanatban történt meg az Ermál Vojnics kápolna mentése. Ha nyár, akkor Stekli Zsuzsa műhelyében beindul az élet. Több mint 2 évtizede annak, hogy évről évre visszatérnek azok, akik meg akarnak ismerkedni a rekesz zománcozásban rejlő lehetőségekkel. Az idei táborba többen visszatérőként fejlesztették az eddig megszerzett tudást. Egy igazi alkotótáborban nem csak a munka fontos, hanem az együtt eltöltött idő értéke is meghatározó. Stekli Zsuzsa házában a résztvevők, hála a házigazdának, ebben sem szenvednek hiányt. Aki egyszer eljött ide, az olyan tudással és élményekkel távozik, amely visszahúzza. Így volt az idén is, hiszen a tavalyi csapat tagjai közül 2 is újra a résztvevők körét erősítette. A közösségépítés mellett azért az egy hét során komoly munka folyt a műhelyben.
ez a vágyaimat mutatja meg jelen pillanatban. Megpróbálom elképzelni, hogy milyen helyen szeretnék élni. És azt viszem most vászonra. Ragány Adrián működőmépítő, méghozzá jelentős nemzetközi sikerekkel, hiszen a szakmája világbajnoka is volt. Számára a tűzománc egy másik kifejezési mód. Ő is a visszatérők egyike. Vittem magammal rengeteg élményt, meg nagyon sok inspirációt a Zsuzsától. Igazából ezeket mindent be tudtam építeni a mindennapi munkám folyamán. Inkább a megújulás az, ami nekem így nagyon fontos volt, mert azért a munkámba bele lehet fásulni egy idő után, és ez egy ilyen abszolút feltöltő, hát egyelőre még csak hobbi szinten feltöltő munkafolyamat. Vannak rá terveim, hogy miket, vagy megpróbálkozásaim is, hogy miket lehet csinálni. Igazából nagyon hasonló ez a cloisonne technika, ez a rekedzománcos technika, ugye ezt csinálják már ilyen műanyagokkal is külföldön, egyéb dolgok. Hát a műköröm is egy műanyag, úgyhogy igazából közel áll egymáshoz a kettő dolog, össze lehet párosítani, én úgy gondolom. Godani Tamás Ibolya eredetileg üveggel dolgozik, de számára is kihívás, hogyan lehet a két megjelenési formából valami újat kialakítani. Sok mindent tanultam azóta, most a legújabb például. Szóval mindig kipróbálok valamit, én az üvegbe is mindig próbálkoztam valami más újdonsággal belevinni. Most mindig egy más technikát, most például ez a részkarcol technikát próbáltam ki, és szerintem ezt fogom folytatni otthon tovább. Az idei tábor Benjaminja egy alig 17 esztendős ifjú hölgy. Nagyon tetszik ez a technika, mert ilyen kis pepecselős, és nagyon, nagyon finoman kell vele dolgozni. Kicsit sokáig tart, amit képet csináltam, azt két nap alatt fejeztem be, de nagyon tetszik, nagyon szép technika szerintem, és őt elég kevesen ismerik, és örülök, hogy megismerhetem az érzés, miközben csinálja az ember, miközben hajtogatod, miközben megtöltegeted, mindig oda kell figyelni, finoman kell csinálni. Nagyon, nagyon jó az az érzés. És van olyan alkotó, aki eddig az ománcozás más formáival ismerkedett, és ez most a tudás bővítését szolgálja. Eddig azért jöttem, hogy új technikát is tanuljak, eddig iszapzománccal és sodronnyal foglalkoztam, és a rekesz technikát szerettem volna jobban elsajátítani, és Zsuzsa nagyon sokat segített ebben. Itt az egész napot szinte arra szánhatjuk, hogy úgy elmélyülten dolgozunk, és precízebben, kitartóbban tudunk dolgozni. Tehát én egy kicsit hajlamosabb voltam, hogy úgy elnagyoljam talán a munkát, és most van lehetőség, hogy úgy elmélyüljek, és másoktól is tanuljak. A tábor vezetője elégedett mindazzal a munkával, amit a tanítványok eddig elértek. Számára a legnagyobb kihívás a jövő tűzománcosainak kinevelése. Nekem ebben az a jó, hogy én szeretem ezt a szakmát, és rettentően fáj a lelkem, hogy lassan már kihalunk. És nincs aki folytása, mert az a korosztály, akinél én tanultam, az most olyan 90 körüliek. Vagy dolgoznak még, vagy már nem dolgoznak. Az én 67 esztendőm a kamaszkor ebbe a szakmában, tehát annyira öreg a társadalom. Lehet, hogy vannak az ománcos fiatalok is, de nincsenek a látókörömben. Tehát egyszerűen szeretném, ha ez a szakma tovább menne, és lennének fiatalok, és fejlődne a dolog. Nekem ez nagyon fontos. Ne halljon ki a szakma! Aki látta már Gruber Lászlót, a Bonyhádi Petőfi Gimnázium földrajztanárát tanítani, egészen biztosan nem felejti el az élményt. Óráin nyoma sincs a tantermek fullasztó hangulatának, Gruber tanár úr a tehetséggondozás területén végzett munkájának eredményeként lett a tehetségek szolgálatáért kitüntetés tulajdonosa. Tehetséget gondozni többféleképpen lehet. Az is tehetséggondozás, ha egy tanulót, aki kiemelkedően teljesít valamely tantárgyból, versenyeztetjük, és a lehető legjobban felkészítjük országos vagy nemzetközi szintű szereplésre. De tehetséggondozás az is, ha egy gyengébb képességű tanulóból kihozzuk a maximumot, és egyik sem kisebb vagy nagyobb értékű munka. Gruber László fogalmazta meg eképpen gondolatait a tehetség gondozásáról. A Bonyhádi Petőfi Gimnázium közkedvelt földrajztanára különleges humorával teszi nem megszokotta az órákat. De a humor mögött ott van az elvárás, és ha szükséges, a szigor is.
És az az elvem, hogy nem versenyistálót akarok létrehozni földrajzból, bár ezt már lehet, hogy nem tudjuk letagadni, mert tényleg az utóbbi 15 évben azt mondom, hogy hát finoman fogalmazva, és tényleg minden nagyképűség nélkül rongyosan nyertük magunkat földrajzversenyeken, de hangsúlyozom, hogy ebből néhány százalék az én érdemem. A döntő rész az, amit a gyerek otthonról hoz. Tehát a gyereknek nem a lemeztektonikát kell otthonról hozni, azt én hozzáadom, de a munkához való hozzáállás, az alázat és a bizalom, amit ugye továbbra is csak hangsúlyozni tudok. És ez szerintem a legszebb, amikor együtt dolgozunk, és ezek a gyerekek döntően nem is földrajzból mennek tovább tanulni, hanem elmennek mérnöknek, orvosnak, matematikusnak, stb. Viszont olyan visszajelzések jönnek szülőktől, meg tőlük is, hogy de jó volt az az idő, hogy milyen jó gyakorlatot szereztek az ilyen jellegű megmérettetéseken. Néha van úgy, hogy úgy érzem, belefáradtam a tanításba, mondja. Aztán eljön a szeptember, és újra látom a csillogó gyerekszemeket. Ez olyan nekem, mint a dopping. Én még mindig egy ilyen elvetemült bolond tanár vagyok. Tehát egyszerűen tényleg bemegyek a terembe, és onnan folytatom, ahol júniusban abbahagytam, és amikor azt mondom, hogy én már várom a szeptembert, ilyenkor nyár közepén, akkor azt hiszik, hogy viccelődni szoktam. Nem. Élvezem a nyarat, félreértés ne essék. Végre tudok olvasni regényt, nem csak szakirodalmat. Mit tudom, én tudok egy kicsit kertészkedni, főleg amikor nincsen szakadva az Achilles-hínam, ugye. Tudunk utazni, amik sajnos most ugye hát elmaradtak. Én nem akartam felelőtlen lenni. Úgy gondolom, hogy most egy nagy buszos kirándulás szervezni diákoknak sok milliós költségből az felelőtlenség lett volna. Szóval azt mondom, hogy de akkor is várom már a szeptembert. Sőt, nyáron, amikor találkozunk a diákokkal, azt is. A kvíztábort megszerveztük idén nyáron, az is egy ilyen nyári esemény. És amit el szoktam mondani a diákoknak, hogy az előző, mondjuk így inkább 15 évből kiindulva, sok siker volt, sok szép eredmény volt, el szoktam mondani, hogy nem nekem kell már az eredmény. Persze, hogy jól esik, és örülök neki, hanem én neki kívánom azt, hogy minél jobb eredményt elérjenek, hogy sikerélményük legyen. Nem kell megnyerni egy versenyt. Valakinek, ha bejut az ország legjobb 20 vagy 25 versenyzőjébe, az egy nagyon szép eredmény a saját korosztályában. Ő akkor oda tartozik, főleg, ha ez több versenyen is megteszi. Tehát hangsúlyozom, nekem már úgymond nem kell eredmény, jó, ha van, de inkább őnekik legyen egy olyan motiváció, hogy elhiggyék magukról, hogy ők erre képesek. Amikor arról van szó, hogy érettségi, tehát amikor nagy tétje van a dolognak, de akár egy dolgozat is, mondjuk én a dolgozatokat se szoktam túlvariálni, de az biztos, hogy minimum középszinten kérdezem tőlük, mindenkitől. Azt mondom, hogy legyen egy általános műveltségük földrajzból. Én azt vallom, hogy földrajz az egész világ, de hát minden tanár biztos azt vallja, hogy az ő tantárgya, de mindig azt mondom nekik, hogy ha gyerekeitek lesznek, akkor majd gondoljatok bele, hogy ők azt fogják kérdezni, hogy ez mi, az mi, földrajz, biológia, kémia, fizika. Ez a négy tantárgy az, ami a hétköznapokban leginkább visszaköszön, mind a mellett, hogy a másik szakom a történelem, az egy jó szórakozás mondjuk a történelem, vagy egy magyar nyelv és irodalom, hiszen olvasunk, az egy kultúrember próbál olvasni is. Szóval a lényeg az, hogy ha hozzám viszont belépne valaki földrajzórára, nem biztos, hogy rájönne, hogy ott földrajzóra van. Mert van benne zene is, van benne irodalom is, hogyha kell, van benne film, tehát én rendszeresen ajánlok filmeket, regényeket is a fiataloknak. Természetesen ugye az utazás kapcsán is sok egyéb dolog, a személyes élmények is mondjuk, hogy Olaszországot tanítom, vulkanizmus, Szicília, Etna, ott van mellette a Tarominai Görög Színház, ugye, ahol amikor ott jártunk akár a diákokkal, akkor is elmeséltem meg órán is, hogy annak idején ott énekeltem Verdi Aidáját, és hátul az Etnáról csorgott Aláva. És tehát ez a gyerekeknél azt mondom, hogy erre sokkal jobban fog emlékezni, mint hogy én azt mondom, hogy az Etna az egy stratovulkán, és Szicíliában található, és Európa legmagasabb működő vulkánja. Jó, de természetesen azért nem csak így megy a dolog. Sokan azt hiszik rólam, az órákon való bolondozásaim, ökörködéseim mellett, zárójelbe jegyzem meg, hogy azért a földrajzot is próbálom átadni nekik, meg azt a tudást, amit én is összeszedtem, valamennyit, hogy ezek a gyerekek higgyenek magukban is, vagy nem tudom, tehát ez egy összetett dolog, egy összetett folyamat. Egy dolog nem szeretnék lenni, hogy így bekopogtassanak a tanáriba, és azt mondják, hogy a földrajztanárt keresem. Én nem akarok földrajztanár lenni, így egybeírva, hanem én vagy a szeretett Gruber Laci, vagy az utált Gruber Laci, és mind a kettőt el tudom fogadni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!